vagyok. Kasszás Erzsi. Pedig az öcsém Íme. Megtestesült gonosz! Itt a... De majd... Az iskolai zsúr. Peppa és a barátai a játszócsoportban vannak. Bika úr az iskolai tetőt ellenőrzi. Ki tette fel ezt a tetőt? Maga tette, Bika úr. Remek munka! Egy életen át kitart majd. De befolyik a víz. Látja? Folyton csak csöpp. Nem is vagy magadnál. Van egy új tetőre. Jaj, nekem! Honnan szerzünk most annyi pénzt az új iskolai tetőre? Szervezhetünk egy iskolai zsúrt, hogy pénzt gyűjts. Jó ötlet, Dani, de ki fogja megrendezni? Hát mi? Igen, a gyerekek megrendezik. Én csinálom az arcfestést. Én fogom a mikrofont. Futás papátamot, tettünk mamá. Én fog árulni a lufikát. Igen, akkor rendezzünk egy gyerekzsúrt! Lufikat. Igen, akkor rendezzünk egy gyerekzsúrt. Az összes felnőtt eljött. Hello, szülők! Dani kutyus kezeli a mikrofont. Vegyétek elő a pénzeteket! Vegyétek elő a pénzeteket! Emily elefánt felel a csecsebecsékért. Tessék, tessék! Vigyék a sok csecsebecsét! Na hát, mennyit csecsebecse, Emily? Egész nap el leszel foglalva velük. Itt van Róka úr. Ez mind nagyon érdekesnek tűnik. Lufik! Itt Vannak a szép lufik! Nem kér egy lufit, Gazella néni! vannak a szép lufik! Nem kér egy lufit, Gazella néni? Nem Mindent sikerült eladnom. ügyes vagy, Emily. És mennyi pénzt gyűjtöttél? Pénzt? Hát nem kaptál pénzt a csecsebecsékért? Nem volt szükség rá. Róka úr ingyen is elvitte őket. Tessék! Szerinted így belelátok a pofádba, vagy így is sok helyetted? Stésért. Szia, Suzi! Lehetek egy hópárduc, kérlek? Nem, én csak gyümölcsöt festek. Jól van, lehetnék... Szilva! Ott van a bozótba, szedd összefele. Szedd! Tessék! Peppa felel a zsákba macskáért. Tessék, tessék! A nagy Petikába. Vár a zsákba, macska! Mú! Szia, Peppa! Hello, Bika úr! Miért zöld az arcod? Mert agyok. Nem akarod kipróbálni a zsákba macskát? Oké. Mit kell csinálnom? Csak húzz egy ajándékot a hordóból. Mindegyik nyer. Bika úr nyer egy munkagépet. Én is megpróbálhatom. Cica asszony nyert egy babát. Nem szeretnétek cserélni? Nem, köszönöm. Bika úrnak és Cica asszonynak tetszik a nyeremény. Jöjjenek! Szerinted így belelátok a pofádba, vagy így is sok helyetted? Tamért. Köszönjük! Ezzel mindannyian az új iskolai tetőre gyűjtünk. Én nagyon jól tudok futni. Amilyen gyorsan csak tudsz. Rendben. Felkészülni, vigyázz! Ráj! És mindannyian elestek. És újra versenyben vannak. És az én mamám lett a nyertes. Ez mókás volt, nem igaz? Igen. Nagyon mókás.
És most köszönjük meg együtt a gyerekeknek, elég pénzt gyűjtenünk az új iskolai tető elkészítésére újra. Munkatársak: Markvárd Zsófia, Kőfaragó Katalin, Juhos Mendel, Masol Ildikó, Horváth Vilmos Zoltán, Pitka Irén. A magyar változatot az MTV a megbízásából a Masterfilm Digitál készítette.